érdekességüket. Van egy kis gázpöccse a végén. Arról a másik szomszédjeles. Islandból a Su-22-es, köszönjük a lengyel légierő bemutatóját. Ezek a gépek is klasszikus gépek. És jó volt őket látni a 10. repülőmotort. Szeretném ismét fölhívni a figyelmet a 15-ösen Mátyás Jenő Mátyás, a 15-ösen egyszámú Fekete Audi tulajdonosának, hogy sürgősen menjen az autójához, akik problémák vannak vele, Mátyás Jenő Mátyás 615 rendszámú Fekete Audi kombi tulajdonosa menjen a gépjárművéhez sürgősen. Nagyon szépen köszönjük! Hölgyeim és uraim, itt mellettem pedig Tesenyei Péter, akit nagy szeretettel köszöntök most már szóban is. Elkápráztattál bennünket a régi bemutatót. Látom, hogy jól érezted magad. Köszöntök mindenkit, és örömmel láttam, hogy a óriási hőség ellenére szép számmal jelentek meg, úgyhogy komolyan mondom, minden tiszteletem annak, aki a repülést ennyire szereti, hogy a strand helyett lesz házadta. Jöjjenek ki holnap is. A strandon nem lehet olyat látni, amit tőled láttunk ezen a napon. Egyébként el kell mondjam, hogy valóban a kánikula az megviseli a pilótást a repülőgép egyaránt. Ez én esetemben a repülőgép az jobban szenvedett. Én még bírtam volna, a repülőgép olaja az már felfort. Hát a piros tetőt beadozta. Önök beszélgettünk róla, vagy inkább találgattuk, hogy ez mennyire volt improvizáció, és mennyire volt egy megtervezett program, amit eltöltöttek. Gyakorlatilag ilyenkor új jelenetet csinálok, csak hogy már régóta vagy gyakorolva nyilván. De hogy melyik figura után melyik következik, ez egyfajta improvizáció. Ez mindig attól függ, hogy ugye mekkora területen kell repülnöm, de egyetlen itt elé beér, mert hosszú a pálya, és kicsikét repülni kell jobb oldalon, kicsikét középen, kicsikét bal oldalon. Tehát a program egy kicsit jobban szép van esve, mint egy ilyen kisebb repülőnapon. De azért a figurák egymást követik, és hát mindig attól függ, hogy tényleg a repülőgép hogy bírja, milyen meleg van, honnan fúj a szél, a közönség hogy áll. Nekem milyen kedvem van. Jó kedved van. Nekem mindig az van. Ez a kérdés. A meglepetés ugye az is erősítette, hogy te nem itt szálltál föl, hanem gyakorlatilag berepültél. Ez ennek valami speciális oka? Részben igen, a repülőgép motorja melegen nagyon nehezen indul, és én azt szeretem, hogyha a repülőgéppel érkezésből a programot megcsinálom, mert akkor az tuti le van tudva, nincs az, hogy a motor nem indul. És hazafelé már nem akar beindulni, már nem akar a baj. Megérkeztem volna korábban, és ha meleg motorot a program előtt indítom, és nem sikerül, akkor az kell.
beszélni volt az, hogy Köszönöm, és örültem itt lehettem, és kívánok további kellemes szórakozást, és jöjjenek ki holnap is. Köszönjük szépen, másik azért is érdemes kívül holnapot, mert ugye egyszerre párhuzamosan folynak az események a levegőben és a szárazon, és egyszerre képtelenség mindent lát és mindent feldolgozni. Viszont folytatódik tovább a bemutató, és a levegőben, ha minden igaz, akkor AN26-osok és 4 Gripen, a 39-es tart egy bemutatót. Szeretnénk kérni ismételten, hogy ne feledkezzenek meg arról, hogy megfelelő mennyiségű vizet fogyasszanak, mert az fontos, hogy egyre melegebb lesz, benne járunk a legmelegebb időszakban, föl 3 lesz lassan, tehát fogyasszanak sok folyadékot, és nem jól magát keresem árnyékot, angolul hölgyét párat kapjanak, rengeteg víz, lehetőséget tartunk, hogy más tekintetben kapnak, lassításban a Su-22-esek bemutatójának néhány fontos pillanatát, néhány fontos elemét. Hamarosan láthatunk majd egy Mi-2-est is a levegőben, illetőleg hát vannak még nagyon fontos pillanatok hátra ebből a napból, kb. 7 óráig tart majd a program várhatóan a jelenállás szerint. Hadd ajánljam figyelmükbe a különféle kiállításokat is, bár úgy láttam, hogy elég sokan sétálnak hátrafelé, szóval ezek is különlegességeket ígérnek. Először 1990. augusztus 18-19-én rendeztek repülőnapot. A legemlékezetesebb esemény, hogy vasárnap egyszerre érkezett Kecskemétre, akkor 90-ben a szovjet légierő 14. gárda vadászezredének 2 MiG-29-ese Kiskunlachházáról, és a Németországi István Gdál